Sziasztok, kedves engedezők! Mindenkit szeretettel köszöntök, így az interneten keresztül. Ma úgy gondoltam, hogy elsősorban a gyerekeknek hozok egy dalt, amit megtanulunk. A dallamát tekintve nekem egy gyermekdalt idéz, ez a dallam, ez egy moldvai dal lesz. A szövegét tekintve viszont szerintem nyugodtan a felnőtteknek is szólhat akár, a témája a szerelem. Először ugye kérlek szépen, gyerekek, hogy figyeljetek rám. Mindenkit üdvözlök. A béres lányokat, szia Zsófi, szia Letti, szia Emi. A keteri gyerekeket, Zoét, Mátét, Liát, Dórit és Esztert, aztán a Tamás gyerekeket, Őrset és Koppányt, Csengét, Zsejkét és Hannát is nagy szeretettel köszöntöm. És természetesen az összes felnőtt zengedezőt, nagyon reméljük, hogy a fiatalabb gyerekeink is nagyon jó egészségnek örvendenek, és minden rendben velük a legfiatalabbjainkkal is. Mutatom nektek a dalt. Le az úton, le, csere bimbó levele, édes emes fehérbe, édes emelejébe, fehér galam képébe, felülök az ölébe, csiripolok szemébe, mint madák a fészkébe. Ne nézz rám, ne kacog, mert a szívem megszakad. Ne nézz rám, ne kacog, mert a szívem megszakad. Azért vagyok nem bimbó, hogy szeressen a bíró. Azért vagyok len virág, hogy szeressen a világ. Azért vagyok len virág, hogy szeressen a világ. Ez lesz a dalunk. És akkor szépen mondani fogom nektek a szöveget is, gyerekek, előre, hogy halljátok, és soronként énekelem. Az első sor úgy fog szólni, hogy le az úton, le. Mondjuk együtt. Le az úton, le. Következő sor. Cserebimbó levele. Cserebimbó levele. És a cserefa bimbónak a levele. Cserebimbó levele. Mondjuk együtt. Cserebimbó levele. Édesem is fehérbe. Édesem is fehérbe. Mondjuk együtt. Édesem is fehérbe. Édesem elejébe. Édesem elejébe. Mondjuk együtt. Édesem elejébe. Mondom akkor az egész verszakot. Le az úton, le, cserebimbó levele. Édesem is fehérbe, édesem elejébe. És akkor soronként énekelem nektek. Le az úton, le az úton, le. Most próbáljuk együtt. Le az úton, le, még egyszer. Le az úton, le. Menjünk tovább. Csere, bimbó, levele. Ugye ugyanaz lesz, mint az előző sordallam, áttekintve. Csere, bimbó, levele. Csere, bimbó, levele. Első két sort együtt. Le az úton, le, csere, bimbó, levele, most együtt rajta. Le az úton, le, csere, bimbó, levele. És akkor most menjünk tovább. Édesem is fehérbe. Még egyszer mutatom. Édesem is fehérbe. Édesem is fehérbe. Mutatom a negyedik sort. Édesem elejébe. Édesem elejébe. Édesem elejébe. Harmadik, negyedik sort foglaljuk össze. Mutatom. Egyszer, utána énekeljük együtt. Édesem is
fehérbe, édesem elejébe együtt, édesem is fehérbe, édesem elejébe. És most az egész dalt. Le az úton, le-le-le, cserebimbó levele, édesem is fehérbe, édesem elejébe. Rajta, le az úton, le-le-le, cserebimbó levele, édesem is fehérbe, édesem elejébe. Na még egyszer. Rajta, le az úton, le-le-le, cserebimbó levele, édesem is fehérbe, édesem elejébe. Biztos vagyok benne, hogy most már mindenki nagyon ügyesen énekli az első verszakot. Úgyhogy nézzük hozzá a második verszakot is. Fehér galamb képébe felülök az ölébe. Fehér galamb képébe felülök az ölébe. Mondjuk együtt. Fehér galamb képébe felülök az ölébe. És énekeljük is. Fehér galamb képébe felülök az ölébe. Még egyszer együtt rajta. Fehér galamb képébe felülök az ölébe. Na még egyszer rajta. Fehér galamb képébe felülök az ölébe. És mondom a második felét a verszaknak. Csiripolok szemébe, mint madárka fészkébe. Csiripolok szemébe, mint madárka fészkébe. Mutatom hozzá a dallamot. Csiripolok szemébe, mint madárka fészkébe. Együtt. Csiripolok szemébe, mint madárka fészkébe. Na, akkor foglaljuk össze. Elénekelem egyszer én a második verszakot, másodszor pedig együtt. Ugye a szöveg ez volt. Fehér galamb képébe felülök az ölébe. Csiripolok szemébe, mint madárka fészkébe. Fehér galamb képébe felülök az ölébe. Csiripolok szemébe, mint madárka fészkébe. Együtt. Fehér galamb képébe felülök az ölébe. Csiripolok szemébe, mint madárka fészkébe. És akkor még egy verszakot nézzünk meg hozzá. Ez már könnyebb lesz, ebben nem lesz olyan sok szöveg. Az lesz a szöveg összesen, hogy ne nézz rám, ne kacagj, mert a szívem megszakad. És ezt kétszer fogjuk énekelni. Ne nézz rám, ne kacagj, mert a szívem megszakad. Mondjuk el kétszer egymás után együtt. Ne nézz rám, ne kacagj, mert a szívem megszakad. Ne nézz rám, ne kacagj, mert a szívem megszakad. Ne nézz rám, ne kacagj, mert a szívem megszakad. Ne nézz rám, ne kacagj, mert a szívem megszakad. És most ezt is együtt. Rajta. Ne nézz rám, ne kacagj, mert a szívem megszakad. Ne nézz rám, ne kacagj, mert a szívem megszakad. És még egy utolsó verszak maradt, azt is megmutatom nektek ugyanígy. Azért vagyok lembimbó, hogy szeressen a bíró. Azért vagyok lembimbó, hogy szeressen a bíró. Még egyszer mondjuk együtt. Azért vagyok lembimbó, hogy szeressen a bíró. Azért vagyok lembimbó, hogy szeressen a bíró. Most együtt. Rajta. Azért vagyok lembimbó, hogy szeressen a bíró. Még egyszer együtt. Rajta. Azért
második felét. Azért vagyok lenvirág, hogy szeressen a világ. Mondjuk együtt. Azért vagyok lenvirág, hogy szeressen a világ. Ugye a bimbóból virág nyílt ki. Mutatom énekelve. Azért vagyok lenvirág, hogy szeressen a világ. Azért vagyok lenvirág, hogy szeressen a világ, és együtt rajta. Azért vagyok lenvirág, hogy szeressen a világ. És most mutatom egybe a verszakot, utána énekeljük együtt. Azért vagyok lenbimbó, hogy szeressen a bíró. Azért vagyok lenvirág, hogy szeressen a világ együtt. Azért vagyok lenbimbó, hogy szeressen a bíró. Azért vagyok lenvirág, hogy szeressen a világ. És akkor most az egészet előről elénekelem nektek. Próbáljuk meg együtt. Rajta le az úton lelele, csere bimbó levele, édesem is fehérbe, édesem elejébe, fehér galamb képébe, felülök az ölébe, csiripolok szemébe, mind madárka képébe. Ne nézz rám, ne kacag, mert a szívem megszakad. Ne nézz rám, ne kacag, mert a szívem megszakad. Azért vagyok lenbimbó, hogy szeressen a bíró. Azért vagyok lenvirág, hogy szeressen a világ. Azért vagyok lenvirág, hogy szeressen a világ. Köszönöm mindenkinek a figyelmet. Jövő hét szerdán hozok nektek egy újabb dalt, amit szintén együtt megtanulhatunk. Mindenkinek nagyon szép hetet kívánok, és remélem, hogy mindenki úgy tudja használni ezt az időt, hogy a javára váljon, ami most ezek között a körülmények között adatik nekünk, és mindenkinek nagyon jó egészséget kívánok. Szervusztok!